Tisztelettel köszöntök mindenkit a Bold Truth About Hungary podcastom újabb epizódjában. Ferenc Orsolyával beszélgetünk. Itt a sok titulus között felsorolhatnánk, hogy országgyűlési képviselő, miniszteri biztos, villamosmérnök, most leginkább mint űrkutató, illetve hát a Hunor program vezetőjeként beszélgetünk. És a szándékom az volt, hiszen most már 2 hete nagyon helyesen, és azt gondolom, hogy mindenki által élvezett formában minden fórumon, minden szinten, több dimenzióban beszélgetünk Kapu Tibor űrmissziójáról. Beszélgessünk olyan dolgokról, amelyek eddig talán kevésbé látszottak. Beszélgessünk a kormányzati oldaláról, a felkészülésről, és arról, hogy akkor ez most egy presztízs program, vagy ez valami egészen más, egy olyan stratégiai befektetés, amelynek a közeljövőbeli, középtávú és hosszú távú hozadéka Magyarország számára nagyon sokat fog jelenteni. Hát nagyon szépen köszönöm a meghívást, a lehetőséget, és rögtön meg is tudom ezt a kérdést válaszolni. Ez egy olyan stratégiai befektetés, aminek ettől függetlenül, hogy stratégiai, óriási presztízse van. És önmagában azért van presztízse, mert a világon az űrkutatásnak, az űrtudományoknak, az űrtevékenységnek óriási jelentősége van. A 21. század történelmét a világűrben írják, ezt már nagyon sokszor elmondtam, de talán most még közelebb érkezett ez a valósága az emberek mindennapjaihoz. Nem nagyon gondolunk bele, de hasznos lenne belegondolni, hogy mennyire támaszkodik a civilizációnk és a világgazdaságunk az űrtechnológiára. 1957. októberében érkezik fel a föld körüli pályára az első emberalkotta tárgy, a Sputnik 1. Ezt megelőzően számos olyan tudományos pillanat van, ami hozzájárult ahhoz, hogy most az űrkorszakról, az űrtevékenységről a 21. században így tudunk beszélni. Tehát óriások vállán állva évszázadok tudása kellett ahhoz, hogy például Baj Zoltánék Simonyi Károllyal megradarozhassák, megmérhessék a Föld és a hold távolságát radarjellel. A világon ugyan másodszor, de Európában először, és csak néhány héttel előzték meg őket az amerikaiak, de azért, mert a mérési összeállításukat ők már hónapokkal korábban, 45 elején megcsinálták, el is kezdték kalibrálni a mérést, csak megérkezett a front, és akkor azért Budapesten egy picit más kérdések kerültek előtérbe. De ezek óriási dolgok, de az első ember alkotta tárgy 57. Ezért ez nem tehát még nem telt el 100 év. És mostanra ott tartunk, hogy 10 000 fölötti műhold kering hasznosan dolgozva és szolgáltatásokat biztosítva a Föld körül, és emellett állandó emberes jelenléttel működik, pontosabban működnek fönt 2 darab tudományos kutató laboratórium. Az egyik a nemzetközi űrállomás, itt van Tibor, a másik egy kínai. Amiről viszonylag keveset tudunk értelemszerűen. Kevesebbet, bár bőven adnak látható információkat, de inkább a tény, hogy Kínának van egy saját laboratóriuma és kutatóállomása az alsópályán, és az egész egyetemes emberiségnek van az a másik, ez az, ami én szerintem egy elgondolkoztató. Nyilván az űrversenynek van egy olyan dimenziója, a nemzetközi, a nagyhatalmak között folyó verseny, amelyben mi nem szólhatunk bele, talán ezt hagyjuk is, de hát ott már láthatóan a Hold, illetve a Mars a cél, illetve annak a belátható naprendszeren belüli felületek, illetve területeknek az uralma, vagy ellenőrzése és az abból kihozható gazdasági haszon, ami önmagában is elképesztő léptékeket vetít előre. Mégis hogyan profitálhat egy ilyen kis nemzet, 15 milliónyi magyar, abban létrejött tudás, amely szintén 100 évre, illetve azon túl is visszanyúlik egyébként fizikában, később űrkutatásban. Hogyan profitálhatunk mi ebből a dologból? Világítsuk meg ezt a részét. Ugye nagyjából 7 évvel ezelőtt, kicsit több mint 7 éve vetődött föl az ötlet, hogy legyen újra magyar az űrben. Nem presztízs szempontokból, hanem már akkor is abból a felismerésből. Ugye 15 éve kormányozza a Fidesz-KDNP pártszövetség, hogy a nemzetépítés, Magyarország megújítása, a gazdasági potenciáljának a megerősítése, ha úgy teszik, egy új aranykor létrehozásában, olyan területekre is el kell merészkedni, amire korábban nem gondoltunk. Talán amikor felvesszük, ugye majd szerdai napon vesszük fel a beszélgetést, ma már egyébként a sajtóban is elindultak azok a beszélgetések, elemzések, amelyek megtérülésről, a befektetésnek a, ha úgy tetszik, forintosítható, vagy még inkább dollárosítható és euróban számolható megtérüléséről beszélnek. Picit mesélj nekünk erről, mert azt gondolom, hogy sokkal több
szólt egyik az emberi, ha úgy tetszik, a hősiesség, a példamutatás és egyéb elemeiről Tibor missziójának, erre majd vissza fogunk úgyis még térni, de beszéljünk egy kicsit ezekről az alapokról, és hogy milyen megfontolások voltak, hogyan állt össze az a stratégia, amelynek mentén, amelynek egyik eleméről beszélünk most, hisz ez nem a csúcspontja, talán mondhatjuk így magának a stratégiának, vagy legfeljebb csak az egyik csúcspontja. Szándékaink és terveink szerint sokkal többről van szó. Pontosan ez így van, és nagyon jogos a kérdés. Egy kicsit oda nyúlnék vissza, hogy kis nemzet vagyunk-e. Szeretünk magunkra így gondolni, talán ez egy önfelmentést is adhat néha azért, hogy hát mit tudunk mi a világgal kezdeni, mi kis nemzet. Nem vagyunk kis nemzet, mi egy közepes méretű ország vagyunk, Európai Uniós viszonylatban. Mondok hasonló lélekszámú országokat, Svédország, Csehország, Portugália, Belgium, mindegyik torony magasan többet investált az elmúlt évtizedekben az űrbe, és ennek az eredménye ma látható. Tehát Svédországnak kirunai bázisán olyan űrközpont épült ki, ami az egész Európai Unióhoz és az Európai űrügynökséghez, ezek nem azonos, de átfedésben lévő multilaterális szervezetek, hozzájárul az űrképességekhez. De teljesen jogos igény arról beszélni, hogy van-e keresni valója egy országnak ezen a területen. Ez egy stratégiai kérdés. Ha megnézzük az Európai Uniónak a versenyképességi jelentését, ez az úgynevezett Draghi Report, akkor számos helyen, ha jól emlékszem, de elnézést, ha tévedek, de körülbelül 70 helyen említi a világűrt valamilyen összefüggésben. És Thierry Breton, aki az előző ciklusban volt ezért a területért is felelős uniós biztos, kifejezetten hangsúlyozta, hogy az egyik stratégiai irány, ahol jóval többet, nagyságrendekkel többet kell költeni az Európai Uniónak a teljes GDP-jéből, költségvetéséből, az a világűr. Ugyanis ez egy globális pálya. Itt az úgynevezett space power, tehát űr nagyhatalomként, magyarul a legönállóbban működőképes, legtöbb technológiával rendelkező országként 3 versenyző van. Az Egyesült Államok, Kína és Oroszország, nagy rakéták, űrhajók, űrállomás képesség, és így tovább. De érkezik nagyon erős tempóban Japán, India, Arab-öböl országai, Törökország, Izraelnek saját holdprogramja van, szintén egy 10 milliós lélekszámú országról beszélgetünk, tehát azért azt látjuk, hogy ez itt nem teljesen arányos azzal, hogy egy-egy ország lélekszáma mekkora, vagy a földfelszínen elfoglalt helye mekkora. Luxemburgot jó példaként szoktam hozni, ahol egy olyan jogszabályi adókörnyezeti helyzetet teremtettek, amivel előszeretettel tudják vendégül látni és támogatni az űrtechnológiai cégeket, és ez meg is történik. Ezeket mi mind áttekintettük, én 2018-ban vettem át a területnek a koordinációját, és kezdtem el felépíteni ezt az egész szakpolitikai szektort a KKM-ben, a Külgazdaság és Külügyminisztériumban, mint miniszteri biztos. És azonnal elkezdtük kidolgozni a nemzeti űrstratégia alapjait, és nagyon fontos célkitűzés volt, hogy önállóan, önjogon kapjon stratégiát ez a terület, ne egy általában technológiai terület egyik fejezeteként kezeljék, mert a súlya valójában ekkora. Ez egy nagyon integratív, multidisciplináris terület, és mindjárt fogok rá példákat mondani, hogy mi mindent tettünk ennek érdekében, hogy ezt még nyilvánvalóbbá tegyük. És az a helyzet, hogy amikor elindítottuk ezt a stratégiai írást, akkor ez nagyon hamar kiderült, hogy a gazdasági implikációi ennek a területnek rendkívül nagyok. A világban úgy számolnak a think tankek, a European Space Policy Institute és más központok, hogy 4-6, van amelyik bátor leírni, 7-szeres megtérülést tud keletkeztetni, abban az esetben, ha jól fektetnek be. És itt érkezünk el egy olyan ponthoz, hogy ezen a területen talán minden más területnél fontosabb a valós tudás és a valós képesség és a valós kompetencia megszerzése, fenntartása, birtoklása versenyképességi kérdésként. Tehát itt nagyon fontos az, hogy a kiművelt emberfőket el ne veszítsük, hanem fenntartsuk, folytassuk, jelen legyünk. Na most ez egy óriási megtérülés, ezért látjuk azt, hogy például egy mostanában még sűrűbben emlegetett, de korábban is közismert amerikai szereplő, Elon Musk, azáltal, hogy birtokolja a jelenleg a Föld körül az emberiség által létrehozott és működtetett műholdaknak a több mint 60%-át, közel, majdnem 70. És amik a Kapu Tiborék startjára vártunk, és láttuk azt, hogy 2-3 naponta mennek fel a Starlink vonatok, 20-30 műholddal adott esetben. Ez egy óriási dolog. Magyarul ebben van potenciál. És most már nem csak országok és kormányok vannak jelen a területen, hanem cégek is.
Éppen ezért egy másik dilemma, és ezért mondom, hogy ez egy igazán interdisziplináris terület, nem csak a természettudomány világa érintett, hanem a társadalomtudományoké is. Nagyon fontos a szabályozói oldal kérdése. Ezért hozta létre az Európai Unió, és a kitárgyalási szakaszába lép lassan a Space Act, ami Space Law-ként indult még gyermekkorában ez a szabályozási csomag, de most már Space Act-ként kerül majd a tárgyalásoknál az asztalra. Magyarul érintettek a természettudományok, persze, természetesen alapvetően ez a világ a természettudományok világa. Érintett a mérnöki tudományok területe. Érintettek mélységében az élettani és élettudományok, orvosi, gyógyszerfejlesztési forradalom zajlik ezen a területen. És érintettek a társadalomtudományok, hiszen megváltoztatjuk a technológiával magát a társadalmat. Ez visszahat, mint a globális kommunikáció. Amikor pillanatok alatt információhoz tudunk jutni ma már a bolygón szinte bármikor. Ezért hoztuk létre szintén a stratégiával összhangban a Unispace programot, amiben ez is egy egyedülálló, innovatív modell a világban. Most már angol nyelven zajlik a képzés, ez egy szakirányú továbbképzés, nem ad önálló végzettséget, a korábbi végzettségre épít, ahol az élettelen természettudomány, élő természettudomány, mérnöki ismeretek és társadalomtudományok együtteséről kap 3 fél éven keresztül a jelentkező egy áttekintő képzést. Beszélgettünk a formális beszélgetés előtt, és talán érdemes tudni a nézőknek, hallgatóknak is azt, hogy a magyar felkészülési program, tehát maga a Hunor program, az olyannyira önálló lábakon áll, hogy a nemzetközi elismertsége nem csak mi mondjuk, hanem most már minden érintett, az ENSZ, mindenféle más szervezet a saját talpán is meg tud állni, és ráadásul egy olyan investíció, egy olyan befektetés, amely, mivel lefektette az alapokat, a jövőben tulajdonképpen olcsóbban tud képezni, tehát a befektetésnek ez a része rögtön érezhető és élvezhető. Magyarán Magyarország ezzel a képzési programmal milyen ütemben, milyen sűrűséggel lehet képes arra egyébként, hogy konkrétan embert juttasson újra az űrbe, illetve olyan űrprogramokat futtasson, amelyeknek a kísérleti lába például mondjuk egy nemzetközi űrállomáson van. A Hunor team, a Hunor csapat, ez több száz szakember összességében, ha mindenkit beleszámítunk, aki a program különböző fázisaiban részt vett vagy részt vesz, az ténylegesen egy olyan új kompetenciát épített ki és birtokol. Magyarul nem csak az űrhajósok tanultak a kiképzés, a kiválogatás és kiképzés során, hanem a szakemberek is a nemzetközi sztenderdekről, a legfrissebb szabványokról és teljesítményekről, ami most már kompetenciát keletkeztetett a tekintetben, hogy Magyarország ezen a piacon, a kiválogatás kiképzés piacán versenyképesen tud részt venni. Amikor a repülés elindult, ugye hát onnan indulunk, hogy a Wright fivéreknek volt bicikligyára, tehát a biciklire szereltek szárnyakat. Ki gondolta volna a 20. század elején, hogy egy több mint 100 évvel később egy olyan természetes közlekedési formává válik, tömegközlekedésé válik a repülés, mint amivé vált. De tudjuk, hogy emellé érkezett egy csomó iparág, és beleérkezett a pilótaképzés is. Egy kicsit ennek a forradalomnak a küszöbén állunk most. Valóban, ahogy említetted, indul az emberiség tovább a Holdra, a Mars felé, a mély űri missziókba, illetve az állandó alsópályás jelenlétnél, pont a magáncégek tekintetében számos olyan állomásterv van már az asztalon, ahol majd különféle cégek a tesztelést végezhetnek a technológiáik, termékeik számára. Tehát ez egy piac, ezt üzemeltetni kell, ide emberek kellenek, és ezt most Magyarország ebben most tényleges kompetenciát fejlesztett a Hunor program keretében. Ezért is ragaszkodtunk végig ahhoz, ami az én egyik kiinduló alapvetésem volt, hogy ez egy nemzeti program, hogy kell, hogy legyen együttműködésben az Európai Űrügynökséggel, hanem együttműködésben, partnerségben. Így van. Vagyunk. Na most ki is fejlesztettek a magyar szakemberek egy saját kézikönyvet, manualt, ami sok mindenben egyezik a nemzetközi sztenderdekkel, arra épít az ESA, a NASA és egyéb sztenderdekre, de vannak benne már most újítások, innovációk, jó párat már korábban emlegettünk. Ez magyar specifikus, vagy inkább a korábbi tapasztalatok alapján egy olyan innováció, amelyet aztán mások is átvehetnek? Én azt gondolom, hogy olyan értelemben magyar, hogy magyar tudósok és szakemberek gondoltak arra. Egy példát mondok, hogy amikor tesztelik az űrhajósokat, az Európai Ügynökségnek a válogatásán angol nyelven zajlik minden, többek között a pszichológiai tesztek is.
És a magyar szakemberek mondták azt, hogy azért egy pszichológiai vizsgálatnál az anyanyelven történő tesztelés lehet, hogy egy picit más személyiségképet fog felfedni, mint egy angol tanult nyelven, ezért ők megszűrték anyanyelven is a jelentkezőket, és a két halmaznak a metszete volt az, ami igazán valid volt, és ment tovább. Minden jelöltünkről, tehát először kiválogatás indult, onnan indult a tréning 4 fővel, de akkor is az is még valamilyen módon a válogatás része volt. Hát rengeteg tudományos szempont szerint sok száz, sok ezer oldalnyi adat és anyag gyűlt össze, és ezt a nemzetközi szakemberekkel közösen történt végül a kiválasztás, és most látjuk azt, hogy igen, ez nagyon jól működik, mert Tibor tökéletesen teljesít. Talán azt a szálat most el se engedjük, vagy pontosabban ne is indítsuk el, hogy a big datában, tehát a nagy adatgyűjtésben, a felkészülés folyamatában ez milyen értékkel bír, csak az elmúlt 7 év azon anyaga, ami a felkészülés adatfolyamát jelenti, hiszen ennek az értékelését ismerjük ezt az orvosi, vagy éppen az élettudományok világából, a folyamatosan rendelkezésre álló, valamilyen végeredménnyel bíró adatok elemzése önmagában is eredményt, illetve értéket bír. Módszertanilag mindenképp. Az adatok maguk abszolút GDPR alá esnek, és ezért hálásak vagyunk nagyon a belügyminisztériumnak, hogy már a kezdetekkor, amikor jelentkezhettek a résztvevők, akkor ugye hát ez egy szenzitív adat, egészségügyi alkalmassági papírok, stb. Tehát ez nem lehet csak úgy kezelni, de megoldották, hogy az ügyfélkapunk keresztül egy teljesen adatvédett. Tehát volt egy fülecske 4 hónapig, aki lehet, hogy telekügyeket, autót, egyebet akart intézni, vagy űrhajósnak akart jelentkezni, akkor lehetett kattintani a fülecskére. Én pont azon gondolkoztam most, hogy látva ennek a programnak a fantasztikus eredményeit, ha most meg tudnánk egy ilyen lehetőséget nyitni, a hihetetlenül motivált fiatalok ezrei vajon mennyire aktivizálnák magukat, azt gondolom, hogy jelentősen. Hát ugye a Millenárison veszük fel ezt a felvételt, utána fogunk egy kicsit majd sétálni és végignézzük magát a kiállítást. Feltételezem, hogy álmodozó és vágyakozó gyerekszemek vagy fiatal szemek százai és ezrei látogatnak ide naponta, úgyhogy a jövő űrhajósai valószínűleg járnak körülöttünk. Erre is nagyon büszke vagyok, és hálás szívvel köszönöm a szakértőknek és a kollégáknak, és ezért nem győzöm mondani, hogy ez nem egy one man show, hanem ez egy igazi csapatmunka, a Hunor Team. Ezt a kiállítást, interaktív látogatóközpontot, ahol vagyunk, a Millenáris G épületében, a Huniverzumban, ezt 2 hónap alatt tudták úgy létrehozni, hogy az itt megérkezett amerikai kollégák lenyűgözve nézték végig, és azt mondták, hogy világszínvonalú, és ezt valóban megerősíthetem. Magyarok a világűrben.hu honlapon lehet akár elővételben bejutni, mert nagyon nagy az érdeklődés, és valóban gyerekek ezrei jöttek már, és jönnek folyamatosan, de csak október 31-ig. Ez egy időszakos alkalom, lehetőség, ne hagyjuk a végére, és itt közelről, ahogy itt mi is itt ülünk benne, életnagyságú modellekben be lehet jönni az űrállomás területére, egyesével minden kísérletet a legrészletesebben meg lehet tekinteni, virtuális szemüvegen keresztül körbe lehet járni az űrállomást, meg lehet nézni egy hajtóművet, be lehet ülni egy Dragon kapszulának a szimulációs székébe, úgyhogy azt gondolom, hogy ezt az élményt mindenkinek látnia kell. Mindenkinek javasoljuk, hogy látogassunk ide, egy picit kanyarodjunk vissza oda, ahogy megvilágítottad ennek ha úgy teszik, a befektetésnek, a stratégiai befektetésnek a körülményeit, a sok száz, sőt sok ezernyi ember munkáját és stratégiai gondolkodását, illetve azokat a kereteket, amelyekben az eredmények jöhetnek. Beszéljünk néhány konkrétumról. Hogy ezt kevesen tudják, vagy legalábbis aki kicsit jobban érdeklődik az űrkutatás vagy az űrhajózás iránt, tudja, hogy például sugárzásmérésben a magyarok mindig is jók voltak. De azért mondjuk már néhány olyan példát, hogy hány műszer, milyen kísérletek vannak, mondjuk nem csak most Kapu Tiborral, hanem korábban, vagy lesznek fönt az űrállomáson, vagy lesznek részei a különböző űrprogramoknak, mert ebben bizony Magyarországnak van mire büszkélkednie. Van bizony, tényleg 46-tól datáljuk a magyar űrkutatás születését, 1946-tól, de több mint 140, azért fogalmazok így, mert tényleg azért itt óriási számról beszélgetünk, olyan eszközfejlesztést hajtottunk végre az elmúlt évtizedekben, először az Interkozmosz program keretében, hiszen történelmi gyökereink miatt mi a szovjet blokknak a részeként ott tudtunk dolgozni, de itt azért mindig el szoktam mondani, hogy ellentétben számos más a kommunizmus alatt kevéssé kellemes emlékünkkel, az Interkozmosz program nagyon hatékonyan tudott együtt dolgozni, és nagyon sokat köszönhet neki a magyar tudomány.
Na most ez után, amikor elindultunk a rendszerváltás után, akkor tényleg egyrészt egy kicsit árnyékba került a terület, de azért a tudósok, a kutatók áldozatkészen, sokszor a figyelem hiányától, ugyan forráshiánytól szenvedve, de mégis elkötelezetten dolgoztak, és így tudtunk először társultakként, majd 2015-től, amikor a gazdasági helyzet az országnak végre lehetővé tette, akkor ténylegesen teljes jogú tagjává válni az Európai űrügynökségnek. És most pedig 2018 után a KKM vezetésével megötszöröztük a befizetést az Európai űrügynökségi költségvetésbe, ami nem maradott, hanem az úgynevezett földrajz visszatérítés, georeturn elve alapján visszakerül a magyar vállalatokhoz, kutatókhoz, egyetemekhez, és mostanra a 2018-as 50 körüli létszámról 250 fölé nőtt a regisztrált partnerek száma az ESA-ban, a magyar partnerek száma. És valóban említetted a sugárzásmérést, pont mögötted van egy egység, ez a pilledózismérő, legendás, az orosz egységben most is fönt van az űrállomás fedélzetén, de most egy teljesen új típusú, miniatűrizált, fantasztikus egységfejlesztés került a Hunor látókörébe, és itt el kell mondanom, hogy 10 tudományág érinti azt a 25-30, majd mindjárt mondom, miért így mondom, kísérletet, ami a Hunorban benne van, ebből 25 az, amit Tibor most végez el, ami azért a közel 60 kísérletből, amit az AX4 felvisz, ez közel a fele. Tehát ez óriási létszám. Erre vissza akartam térni, azért igen? Nem ilyen magyaros módon álltunk ehhez, azt hiszem picit ilyen maximalista módon, de úgy látom, ő személyesen nagyon élvezi, erre majd mindjárt visszatérünk igen, még. És örülök, hogy ilyenek vagyunk, van bennünk egy perfekcionizmus, egy maximalizmus, van, aki azzal vádol minket, hogy kisebb rendőrségérzésünk van, a történelem annyiszor meggyötört minket már, hogy mindannyian átéljük azt, hogy mi magyarként még inkább be akarjuk bizonyítani az értékünket, és ez ösztökélte a magyar csapatot, és fantasztikus is lett az eredmény, maga Peggy Whitson, a parancsnok is elismerte, hogy tényleg fantasztikus dolgokat csinál Tibor, és éjjel-nappal dolgozik. Nyilván nem, tehát pihen is, tehát megvan nagyon szigorúan a beosztása, de sok a munkája. És ez az új típusú sugárzásmérő egy gyönyörű eredmény, de azt tudni kell, hogy óriási önmagában az, ha bármelyik kísérlet megugorja azokat a rendkívül magas, nagyon szigorú elvárásokat, amiket a NASA támaszt. Tehát az űrállomásra nem lehet bevinni akármit, sem eszközben, sem kísérletben. Előírás, hogy természetesen biztonságosnak kell lennie az ottani rendszerek számára minden eszköznek, illetve csak olyat fogadtak be a programba tudományosan, aminél bizonyított volt, hogy a kísérlet fontos része az, hogy ez mikrogravitációban, súlytalanságban az űrállomáson kell megtörténjen. Tehát ott kell megcsinálni az űrállomás fedélzetén. Magyarán a NASA pecsét, vagy bármilyen olyan űrállomás vagy űrprogram pecsét, amely rákerül bármilyen produktumra, legyen az egy műszer, egy eszköz, vagy éppen egy tartalom, az egy olyan minőségi pecsét, mondjuk a hungarikumokra lehet itt gondolni, hogy valami hasonlatot hozzunk, ami nyilvánvalóvá teszi, hogy az egyértelműen világszínvonal, tovább gondolható, értékesíthető, és üzletté válhat. És ez már el is kezdődött, mert az igazán értékes eszközök és kísérletek már most felkeltették az Európai Ügynökség érdeklődését. Tehát itt úgy érezzük, hogy itt most nyilván, hogyha a programot, ami most 2026 végéig tart, de hogyha ezt most végig tudjuk vinni és meg tudjuk hosszabbítani, akkor természetesen ezekre még inkább fény fog kerülni a piacon. De hozzá kell tennem, hogy mondtam, hogy 25, illetve 30, vannak olyan kísérletek is, amik még egy további misszió keretében fognak a színpadra lépni, de ezek óriási eredmények, mert Space Heritage, tehát űr hitelességi bizonyítványt tudnak így keletkeztetni a résztvevő partnerek. Nagyon sokat jelent az úgynevezett Technical Readiness Level, tehát TRL 9-es szint, ami azt segíti, hogy ezek az eszközök bizonyítottak. Tehát az, hogy technikailag mennyire áll készen egy eszköz arra, hogy repüljön, a TRL 9-es az azt jelenti, hogy már repült, vagy repülésre kész példányunk van. Megértettem. A jó hír az, hogy a TV Maci, Piros Arany, az Erős Pista és egy sütemény is feljutott az űrbe, tehát ők is készen voltak arra, hogy felmenjenek. Ez sem volt egy egyszerű kérdés, és itt nagyon hálás vagyok, ez egy magyar cég, amelyik egy ilyen élelmiszeripari fejlesztést bevállalt. Nem lehet morzsálódjon az anyag, nem olvadhat, egy nagyon magas kalóriatartalma van, tehát aki megkóstolja, itt a látogatóközpontban meg is tudják kóstolni a látogatók, az érezni fogja, hogy ez egy nagyon édes íz. De fent az űrállomáson az ízérzékelés is elállítódik, látjuk is, hogy az űrhajósoknak egy picit teltebb az arca, ez azért van, mert a kisvérkör, nagyvérkör egyensúlya egy máshogy, tehát felborul a gravitáció hiánya miatt, és a nyálkahártyák telítettebbek. Ezért az ízérzékelésük sem olyan, úgyhogy büszkék
büszkék vagyunk rá, hogy valóban ezen az űrcsokoládén kívül még a piros arany és az erős pista is feljutott. Tibor úgy gondolta, hogy jó sokat vitt, hogy hetekig ezt ott majd elég lesz, de az űrhajósoknak, hogy most 11-en vannak összesen fönn, annyira ízlett, hogy hát úgy halljuk, hogy az első egy-két alkalommal elfogyott. Igen. És azért erről szó volt ugye a Facebookon, a Tibor lelkesen és egyre rutinosabban, kifejezőbben beszél arról, hogy mit is végez. Hogy igen. A TV Maci tényleg fönn volt Fönt egyébként? Volt. Ez az a TV Maci? Ez az a TV Maci, Farkas Bertalan vitte fel, utána ő ezt őrizte is, és most újra feljutott, tehát most már, ha úgy tetszik, ő a legrutinosabb, mert ő már kétszer járt fönt a Szaljuton is, és most az ISS-on is. De beszéljünk egy kicsit még a Tibor által végzett kísérletekről, illetve magáról a Kapu Tibor jelenségről, mert szerintem nyugodtan beszélhetünk erről a jelenségről. Engem a muslica érdekel a legjobban. A 25-ből melyiket tartjátok egyébként a legfontosabb, ha van, ha lehet Én nem szeretek ilyen relációjeleket rakni közéjük, mert mindegyik más. Tehát van amelyik egy agyi érvizsgálatot végez, és először végzi ezt bárki ott fent, és nagyon érdekes eredményeket várunk. A muslica azért volt érdekes, mert ott egy olyan genetikai típusú tesztet végeznek el, tehát genetikailag ezek módosított példányok, aminek következtében úgy várják a kutatók, de majd ezt ők megnézik, hogy ez beigazolódik-e, hogy a sugárzás elleni ellenálló képesség növekedhet az élő szervezetben. De különösen a kedvesek voltak nekem ezek a jószágok, mert ők be voltak már rakva a csomagba, ugye hetekkel előtte, és tolódott az indulás, úgyhogy én anyai érzéseimmel folyamatosan azon izgultam, hogy vajon jól vannak-e a mi kis gyümölcslegyeink, vagy ezek a kis jószágok, de mindenki tehát ezt kezelte a NASA, és nagyon jól vették. Hát az ő életciklusuk ugye kicsit rövidebb, mint az embereké, ezért nyilván a 8. dinasztia 7. háza jutott el végül az űrállomásra, de ennek is van tudományos jelentősége. Viccelődünk a muslincákkal, de most nem fog eszembe jutni annak a magyar tudósnak a neve, mi muslinca nagy hatalom vagyunk, hiszen volt egy magyar tudósunk, aki a II. Világháború környékén kezdve olyan nemzetközi alapokat rakott le, ami ezt a gyümölcslegyet, vagy muslicát tulajdonképpen a tudományos kutatások középpontjában sok mindent el lehet rajtuk végezni, amelyből aztán tovább nyilván fejlettebb vagy bonyolultabb biológiai lények, illetve akár az ember irányába mutató kísérleteket lehet levezetni. Ez így van, azért jelentősek, mert ugye ők nagyon gyorsan, az életciklusuk gyorsan telik. Nagyon sok fázist lehet végigkövetni, de komplex organizmusról beszélünk, és egy jól vizsgálható, relatíve ellenállóképes életforma, de mégis annyira bonyolult soksejtes és komplex szervezetet vizsgálunk, amelyiknél nagyon sok minden következtetést aztán a magasabb rendű életformákra, ha szabad így fogalmazni, le lehet vonni. És itt is ez volt a helyzet, csak azon izgultam én, hogy amíg várakozunk, és amíg a csomagtérben van ez a konténer, addig minden rendben van, de felesleges volt, mert a NASA ezt tökéletesen kezelte. Hogyan tud felkészülni egy nyíregyházi mérnök arra, hogy ilyen sokfajta nyilván az alapprofiljába vagy az alapok felkészültségében nem vágó kísérletet végezzen végig? Ez a válogatás során elég gyorsan kiderült, hogy ki milyen habitussal, attitűddel érkezik. Több pillére volt a válogatásnak. Nyilván az egyik volt a fizikai alkalmasság, ami nem azonos mondjuk az izommennyiséggel teljesen egyenes arányban. Ez egy speciális, az orvosok által keresett alkat, amelyikben az izomtömegarány, csonttömegarány megfelelő, nyilván sportosnak kell lenni. Ez az egyik, amit kerestek. A másik nyilván a szakmai felkészültség, hiszen kutatót kerestünk, akinek ezeket a kísérleteket nem csak pontosan végre kell tudni hajtani, hanem mélységében értenie kell, mert bármikor adódhat olyan helyzet, hogy valami nem úgy működik az űrállomáson, vagy egy eszköz nem úgy funkcionál, mint ahogy a Földön gondolták, de a tudományos cél mégis elérhető. Tehát neki adaptívan kell tudni a kísérletben tudni kell reagálni, hogyha bármilyen változás van magában a kísérlet folyamatában. És a harmadik, talán legszűkebb keresztmetszet, vagy legnehezebb terület, az a mentális-pszichés alkalmasság. És az a fajta személyiség, akit ők kerestek, a kutatók, aki kellően kreatív, csapatban dolgozik, de mégis tud önálló döntéseket hozni, de ezt soha nem ütközteti a saját nagy önálló elképzeléseit azzal, amiben, mint nagy rendszerben, nagy egészben neki dolgoznia kell. Hihetetlenül ütésálló, mint láttuk, nagyon sokszor kell a váratlanhoz alkalmazkodni, és neki akkor is meg kell őriznie a nyugalmát.
Ez azt hiszem, hogy sikerült. Hát neki majd akkor bókolunk, ha visszatért, és majd talán alkalmunk nyílik beszélgetni vele, de a reakciókból talán a legérdekesebb ebből a szempontból még a felbocsátás előtt, meg azóta egyébként a mémek halmaza. Azért az látszik, hogy egy ilyen nagy nemzeti nagy befogadás van ezzel a programmal, illetve magának Kapu Tibornak a személyével kapcsolatban. Jól érzem, mert nyilván te elfogult vagy mi elfogultak vagyunk, mert erre mindjárt visszatérünk, mert mégiscsak ez a polgári kormány tudta újra összehozni ezt a programot, de mégiscsak van egy ilyen nemzetegyesítő ereje, tehát a magyarok valahogy úgy fordultak ehhez a témához, hogy részben ugye volt precedens, tehát volt már magyar az űrben, de valahogy mintha rezonáltak volna kezdettől fogva magának a programnak a célkitűzéseire, különösen amikor egyenesbe fordult, és hát maga a személyiség, ha úgy tetszik, az alkat, a persona, aki ott van fönt, az pedig alkalmassá tette arra, hogy emberközelbe, villámgyorsan megérthetővé teszi azokat a folyamatokat, azokat a tevékenységeket, amiket ő ott fent végez az űrben. Ez abszolút így van. Valóban ez a kormány tette lehetővé. Ez egy kormánydöntés, 2021-es, a magyar közlönyben meg lehet tekinteni, tehát miért bárki más gondolna, ezt a magyar kormány döntött így, hogy ennek a programnak teret és lehetőséget biztosít, és financiálisan is felvállalja. És azért az eleje rázós volt, tehát azért én nagyon kemény megjegyzéseket kaptam, de én tudtam végig, hogy igazunk van. És mostanra valóban, és erre különösen nagyon büszke vagyok, nem csak történelmet írunk, hanem egy nemzetegyesítést is végrehajtott ez a program, és csodálatos azt látni, és ez a dolga, azt gondolom, minden kormánynak, hogy tényleg minden jó érzésű magyar ember egy szívvel, egy lélekkel áll emellé a program mellé. Olyan oldalakról is kaptunk elismerést és elismerő szavakat, vagy kapott Tibor, nekünk ez is tökéletesen elég, hogyha Kapu Tibor kapja meg ezeket az elismeréseket, ha így egyszerűbb kimondani, ahonnét nem számítottunk rá. És ez jól esik, és jól van így. Amikor Tibor elindult felfelé, mi ezért sokat beszélgettünk előtte, és akkor is éreztem, hogy ez a fiú egy nagyon nagy magyar szívet visz magával, a szó jó értelmében, magyar lelket, magyar szellemiséget, és amikor ő 15 millió magyar embernek köszönte meg azt, hogy Magyarországot képviselheti a Kármán vonal fölött, és a magyar nemzeti lobogót újra a Kármán vonal fölé emelheti, akkor azt gondolom, hogy azért mindannyian egyként azt éreztük, hogy igen, ezek azok a pillanatok, amikor mi mindegyek vagyunk, és egy kormánynak mindig az a dolga, hogy egy egész nemzetet képviseljen. És azt gondolom, hogy ezen a programon keresztül ez most tényleg nyilvánvalóvá vált. Hát úgy tűnik, hogy ebben nem kell szégyenkeznünk. Abban bízom, hogy a visszatérés is ugyanolyan zökkenőmentes lesz, mint a felbocsátás volt, illetve az eddig eltelt idő. Hamarosan eljön az idő, amikor vissza kell majd térni a Földre. Hogyan zajlik ennek egy ilyen nagyjából 2 hetes űrmissziónak az értékelése, illetve továbbvitele? A feladatok más típusú szakaszába érnek, de nem lesz kevesebb. Tehát mostan az a pillanat, amikor Tibor visszaér, egyrészt személyesen neki, akkor van egy regenerációs fázisa, egy kis pihenés, szabadságot is kell kapnia, talán 2 hetet, és utána elindul az a munka, ami egy élet végéig tart, látjuk Farkas Bertalan is fáradhatatlanul végzi, a tudományterület, az egész űrkutatás nagykövetévé válva, példaképe fiatal generációknak sorban, neki ez egy folyamatos munkája lesz, túl azon, hogy egyébként számítunk rá, mint kutatóra és mérnökre is, de maguk a kísérletek is, és ahogy mondtam, van olyan kísérlet, ami majd még ezután indul el, azoknak az adatainak az értékelése pedig a kísérletgazdáknak a feladata lesz elsődlegesen. Ezért van az, hogy ez a program ez nem ér véget akkor, amikor Tibor landol, hanem minimum 26 végéig ennek tartania kell, de azt reméljük, és mi azt szerint igyekszünk előkészíteni azokat az anyagokat, amelyekből a felelős döntéshozók meg tudják hozni a döntést, hogy ennek a potenciálnak, ennek a képességnek a megteremtése által most fordulhat termőre igazán ez a terület, hogy ennek teret fog majd nyitni a magyar politikai akarat. Ferenc Orsolyannak köszönöm a beszélgetést, legyen ez most a végszó. Bízunk benne, hogyha Tibor visszatért, illetve az eredmények értékelése, a kutatások folytatása kapcsán lesz még módon majd beszélgetni. Örömmel. Köszönöm szépen, hogy itt voltak és meghallgattak minket ezen a mai beszélgetésen. Kérem, kövessék továbbra is a Volt Truth About Hungary podcastot, további érdekességekkel készülünk.